És most azokhoz fordulok, akik ugyan hozzánk hasonlóan megszenvedték az elmúlt 8 szűk esztendőt, de még mindig bal fácán módjára kitartanak tönkretevőik mellett. Kedves balekok! Azért, mert önök bal lábbal keltek, és bal kézről veszik a nép sanyarú sorsát, miért akarnának bal sikert Magyarországnak, és bal szerencsét a magyarságnak? Bal sors, akit régen tép. Vagy csak a balhé kedvéért, dafke rájuk szavaznak? Ezzel saját igénytelenségüket, önzésüket rákényszerítve gyermekeikre, unokáikra, dédunokáikra, a nemzetre? Tudják önök, érdekli önöket egyáltalán, hogy az Európai Unióban hazánkat a 3 millió koldus, nyomorgó ember országaként tartják nyilván, és ez az utóbbi esztendők bal sikere. Baljós kilátások. Nem sül le a bőr az önök képéről, hogy kommunista léttükre olyan pártra szavaznak, amely a legvadabb kapitalizmust, feudális anarchiát, létbizonytalanságot, gyarmati kizsákmányolást szabadította rá az országra. Ezt tanulták önök Kádártól? Ezt hallották a marxista-leninista esti szakosítón, a pártiskolán? Ezek szerint ezt. Az Európai Unióban brüsszeli felmérés szerint a magyar gyerekek nyomorognak a leginkább. Még Romániában is jobb a helyzet. Nem szégyelik önök magukat, hogy ilyen helyzetbe hozták korábbi szavazataikkal saját gyermekeiket, unokáikat, akikre majd támaszkodniuk kellene, hiszen az önök kedvencei ellopták a befizetett nyugdíjalapokat, eladósították az országot úgy, mint Kádár elvtárs idején Fekete elvtársék és a többi elvtárs hivatalosan vagy Schwarzban. Minden mutatónk a legrosszabb vagy román szintű az Unióban, és önök ennek tapsolnak. Jó, önöknek még megvan a nyugdíjuk, de ha gyermekeiknek, unokáiknak, dédunokáiknak nem lesz, forduljanak föl szegények munka, bér nélkül, hitelből tengődve. Ha az én tehenem megdöglött, dögöljön meg a gyermekeimé, unokáimé is. Önöket a Kádár korszakban a Horthy rendszerrel ijesztgették, és akik ezt tették, ma brutális kizsákmányolói, földesurai, elnyomói az önök gyermekeinek, unokáinak, dédunokáinak. Szocialista, meg baloldali, meg liberális jelszavakkal, összödi és egyéb hazugságokkal. Csak ennyit tanultak önök a marxizmus-leninizmusból, hogy a hazugságokhoz jó képet kell vágni? Hát ne akarjanak kedves, vagy inkább kedvetlen nézőim bal fácán módjára bal végzetet ennek az országnak. Mert ha számolni tudnak, számolják ki. 1945 óta hány évig voltak hatalmon a szocialisták? Csak a gangsterváltás 20 esztendejéből 12-t. És mire jutottunk? Európa egyik legelmaradottabb országává züllesztették a miénket. Tapsoljanak hozzá, sőt, énekeljék az internacionálét. Föl, ti rabjai a földnek. Képzeljék, mi lenne, ha a szoci gyárosok proletárjai komolyan vennék a szoci gyárosok internacionáléját. Egyet azért magyarázzanak már meg nekem. Ha már mindenképpen azt akarják, hogy balul üssön ki a szavazás, és az ország balesetet szenvedjen, hát miért nem a magukat nyíltan kommunistának valló pártokra voksolnak? Miért a marxista-leninista hazugságokat is kiforgató, a kizsákmányolást, a bérrabszolgaságot, a nyomort, a kilakoltatásokat és az éhezést előidézőkre? Emlékeznek a Horthykort lejáratni akaró propagandista képre a kubikosokról, a napszámosokról, meg a kilakoltatott családról, meg a Mária Valéria telepi gyermekről a szocialista tankönyvekben? Hát most aztán láthatnának ilyeneket, ha akarnának, kedves balfékek, és ha belekerülnének ilyen képek a tankönyvekbe. De önök hazugságban éltek és élnek, képmutatásban. Igénytelenek és igénytelenségüket emelik önök törvényerőre szavazataikkal. Mert mit érdekli önöket, hogyan él magukhoz képest egy osztrák, cseh és lengyel dolgozó és nyugdíjas? Sőt, ma holnap már a románok és az ukránok is elhúznak önök mellett. Fő, hogy összödre szavazzanak. És akkor ugye nem lesz gázáremelés, eltörlik az áfát. De mit is törődöm én önökkel? Majd elnyerik a büntetésüket, hiszen nincs súlyosabb ítélet, mint egy balul elsült élet.
Pénteken este 9:30 ismét egy régi panorámás lesz a vendégem, Hornyik Miklós. Témánk: kinek miért érdeke, hogy meghamisítsa a magyarság eredetét, gyökereit, származáskutatását, őstörténetét. Megint lesz miről lerántanunk a leplet. Maradjanak továbbra is az Echón, az Echóval, mert érdemes. Köszönöm kitüntető figyelmüket Felsőszeritől Essenig, Bács-Topolyától Düsseldorfig. Viszontlátásra pénteken!